Akkor elkezdjük folytatni. Ez a második etap egón túli, vagy az egó feletti tudatállapotokról fog szólni. Úgymond a külső szemlélő tudatállapotairól. Tehát ugye az előző etapban arra jutottunk, hogy van egy testünk, van egy lelkünk, van egy elménk, és ezt a három minőséget, ami az anyag jellemzőit mutatja, tehát anyagiak, anyagból vannak, szoktuk úgy is hívni a parapszichológiában, hogy durva anyagi. Ezt a három minőséget hívja a pszichológia igazából egónak. Az egó, mint hamis én tudat. Tehát ugye az egóban élő ember vagy a testével azonosul, és akkor úgy hívjuk, hogy materialista ember. Ő úgy él, hogy hiszem, ha látom. Majd, ha megtörténik, és érzem a testemben, akkor létezik. Ha nem érzem, nem létezik. Tehát az ilyen emberek ugye nem is igazán érzelmileg sincs meg az az intellektus, az EQ, így hívják, ugye ezt így mérik a pszichológiában, ami ahhoz kellene, hogy az érzelmeket megfelelően kezeljék. Általában az ilyen emberek ezért elfojtják az érzelmeket. Az érzelmek kezelését ugyanúgy meg kell tanulni, mint a testünk ápolását, a testünk kezelését, tehát a testért való felelősségvállalás is egy tanulás eredménye, ezért van az, hogy egész kiskortól ugye megtanulunk járni, ülni, ezt csinálni, azt csinálni, bukfencezni, megtanulunk fogat mosni, fürdeni, hajat mosni, hajat fésülni, és így tovább, tehát ezek mind tanulási folyamatok. És ahogy aztán felnövünk, ezt már nem fogjuk föl tanulásnak, tehát elfelejtjük, hogy ezt is tanulni kellett, de az, hogy a test tudatosság működjön, és a testünket valamilyen szinten, sőt lehetőleg minél egészségesebben, és minél hosszabb ideig fiatalon tudjuk tartani, ahhoz kell a testkultúra. Jó? Ugyanígy a lélek tanulandó. Tehát az, hogy az érzelmeket nem feltétlenül elfojtani kell, de megfelelő módon, úgymond társadalmi szinten is megfelelő módon kommunikálni tudjuk. Megvan, hogy az hogyan, mikor, hogyan illik kifejezni, de ki kell fejezni. Na most a germán kultúra, amit ugye Magyarországra is ráerőltettek a kereszténységgel együtt, a germán kultúra egy elfojtó kultúra. Tehát az érzelmek elfojtása a germán kultúrában, de egyébként a keresztény kultúrára is jellemző, és ez bizony a magyar virtust, a magyar vérséget, a magyar szenvedélyességet, úgymond ezt nagyon erősen lefolytja, ami egyébként önmagában egyénileg és társadalmi szinten is nagyon sok konfliktusnak és nagyon sok problémának a forrása hosszú távon, azóta is. De a lelki kultúra, ahogy mondom, ez is egy tanulás kérdése. Hogy kit szabad szídni, kit szabad nem szídni, ki az, akivel szépen beszélek, ki az, akivel csúnyán beszélek, ki az, akit megharapok, ki az, akit megütök, ki az, akit megpuszilok. Tehát, hogy röviden megfogalmazom, a társadalmi interakcióban a lelki intellektus, a lelki tanulás egy nagyon fontos dolog. Azonban sajnos, ahogy mondtam, ez egy elfojtáson alapuló, elfojtásokkal teli civilizáció lett. A magyar, ha mondhatjuk így, a magyarság ugye a turáni népek közé tartozik, tehát a turáni kultúra az egy nagyon vérbő, nagyon szókimondó, nagyon őszinte, nagyon természetes kultúra, ami bevállalja a vágyait, bevállalja, amiket érez, és kommunikálja azokat. Ahogy megtanuljuk a test és a lélek művelését, vagyis azzal, hogy kell úgymond viselkedni, hogy kell viselni az egónkat, ugyanúgy az elmét is meg kell tanulni kezelni, és az elme kezelését itt viszont egyértelműsíthetjük, hogy nem jól, nem tudatosan tanítja meg a társadalom. Az, hogy egy társadalom az elmek kezelésére mennyire tudatos, a lélek és a test kezelésére mennyire tudatos, azt magának a tudatosságnak az állapota és szintje szabályozza egy-egy nemzeten belül, vagy egy-egy társadalmon belül. Vannak olyan kultúrák, ahol sokkal spirituálisabb a megközelítés, ezért a spirituális tudatosság megjelenik
a mentális szinteken, a lélek és a test szintjein egyaránt. Tehát a társadalmi életben például az, hogy intuícióból csinálod a dolgodat, megérzésekkel dolgozol, és hogy mondjuk a karmákat, meg adott esetben akár a dharmával tisztában vagy, másokat is ez szerint közelítesz meg, és erényekből élsz, az egy természetesebb dolog. Tehát például India bizonyos területein és sok más ilyen kultúra egyébként, ahol ezeket magasabb szinten művelik, mint Európában. A magyarság integrálódott a kereszténységgel Európába, azóta a magyar, úgymond a magyarság, vagy a turáni tudatosság az eltűnt, vagy hát nagyon csak megcsonkult itt nálunk is. Az elme szintjén a tudatosság például jelenti azt, hogy hogyan és mit kommunikálok, hogyan beszélek, hogyan használom a magyar nyelvet, vagy adott esetben jelenti azt is, hogy az elmémet mire használom és hogyan használom. Ma tudatlan használat jellemző az átlagemberre, tehát az elméjét nem úgy, és nem arra használja, amire teremtetett, amire természetes lenne, hogy az elme hogyan működik. Amikor az elme természetes módon működik, akkor csend jellemző rá, nem az agyalás. Tehát nem az, hogy jönnek korlátlanul a gondolatok, és bármi történik, bármit érzékelek, bármit mondanak, bárkivel találkozok, jön egy csomó reakció, egy csomó szorongás, egy csomó félelem, vagy akármilyen pozitív reakció. Nem az jellemző rá, hogy címkézzen, vagy adott esetben ítélkezzen, hanem egész egyszerűen csak az elme marad a csendjében. Mint hogy a fák, a növények, a virágok, vagy épp az állatok. Az elmém csendben marad, nem reagálok, nem viszonyulok, nem címkézek, nem minősítek, nem küzdök, nem harcolok, szemlélek, elfogadok, vagy éppen engedek. Tehát ez lenne az elmének az egészséges működése. És abban az esetben, ha van valami teremteni valóm, tehát valamit kezdenem kell egy jelenséggel, azt majd az intuíció fogja nekem megmondani, hogy kezdjek-e vele valamit, és hogy mit kezdjek. Tehát milyen tett kövessen egy-egy eseményt. Ez nem az elmém, nem a sémáim, nem a rutinjaim, nem a beoktatott, betanított, vagy adott esetben az elmémbe beírt és külvilágtól elvárt sémák fogják meghatározni, hanem az intuícióm, a megérzésem. És olyankor az elme tud dolgozni. Tehát ha kell, akkor megfogalmazza, mi történik, semleges külső szemlélőként szavakba önti azt, magyarul tudatosítja, a tudatosságának a részévé teszi, mindenféle viszonyítás, reakció, címkézés, ítélkezés nélkül. És ha kell, akkor az elme dolgozik tovább. Elmélkedik. Ismerős ez a szó? Amikor elmélkedsz, közben semleges vagy. Nem reagálsz, nem viszonyulsz, nem hisztizel, nincs pánik, nincs stressz, nincs ítélkezés, nincs minősítés, nincs címkézés, csak teszi a dolgát. Vagy tervez. Megint csak mindenféle reakciók, iszonyulás, viszonyulás és egyebek nélkül csak tervez. Ismerősek ezek a dolgok? Magasabb szinten, ha valamit máshogy kellene megoldani, mint hogy eddig bármikor, akkor megjön a fantázia használata, a képzelet használata. Képekben rendez, képekkel dolgozik ilyenkor a fantázia, a kreatív elme, és amit el tudsz képzelni, azt meg is tudod valósítani. Ez benne a csoda. Erre való a képzelet. Sőt, erre való az, hogy megálmodjuk a dolgokat. Hát figyeld meg, hogy beszél a magyar asszony. Jó, erre alszunk egyet, ugye? Megálmodjuk, hogy legyen. A tudatos álom egy nagyon fontos dolog az ember életében. Az elme használata egyik fontos eszköz az elmének, hogy tudatosan tudunk álmodni. Ez azt jelenti, hogy amikor álmodsz, tisztában vagy vele, hogy álmodsz, és bármit is álmodsz, azt tudod irányítani, tudod a folyamatát befolyásolni. Úgy fogod megálmodni, hogy te akarod. A tudatos álomra képes ember az életében a legnehezebb kérdésekre is előre föl tud készülni, a legnehezebb találkozásokra előre föl tud készülni, azokat úgymond megálmodni, a legkülönlegesebb, váratlan helyzetekre föl tud készülni, és azokat többféle variációban megálmodni, hogy rájöjjön, hogy melyik is a megfelelő mód. Nagyon egyszerű egyébként a tudatos álmot megtanulni, ha szeretnéd. Annyi kell hozzá, hogy pár héten keresztül minden nap többször így csipked meg magad, és mondd azt, hogy most ébren vagyok, nem álmodom. Ébren vagyok, nem álmodom. És megtanulja az elme, hogy akkor most ő, ha ébren van, akkor nem álmodik.
És egyszer csak, ha ezt így minden nap többször eljátszod, be fog kapcsolni, lehet, hogy 2 hét, lehet, hogy 3 vagy 4 hét múlva bekapcsolja, amikor alszol és álmodsz, beúrik, jé, most álmodom. És ez magától jön, és onnantól kezdve képes leszel a tudatos álomra. Érdemes egyébként ilyen álomnaplót vezetni, amikor ennek így nekiállsz, és akkor az álomnaplóba le fogod tudni jegyezni a tudatos álmaidat. Sőt, irányítani fogod azokat. Eldönteni este, mielőtt lefeksz, hogy na akkor most mit is akarok megálmodni, milyen megoldásra van szükségem, mit kell kitalálnom, elterveznem. És akkor tudod használni a tudatos álmat. Erre minden ember képes, tehát ez nem egy olyan dolog, amire születni kellene, még csak nem is egy extrasens képesség, ez egy minden ember számára rendelkezésre álló lehetőség, csak előbb azt kell megtanulni, tudatosítani, hogy ébren vagyok. Jó, tehát ezért szállj rá egy hónapot, hogy minden nap 10-szer, 20-szor, ahányszor csak eszedbe jut, elmondod magadnak, hogy ébren vagyok, nem álmodom. Jó, és magától utána ezt megtanulja az elme. És amikor jött az álom, föl fogod ismerni, mert az ilyen álmok nagyon valósak, világosak, tiszták, szabályosan érzed a testedben is, ami ott történik, és úgy fogsz fölébredni, hogy nem fogod elfelejteni, tehát tessék lejegyezni. Ezekben az álmokban általában van üzenet, van valami élmény, amit földolgozol, van valami terv, van valami olyan felismerés, amire szükséged van éppen akkor az életedben. Jó? Ez is egy képesség az elmének, és a tudatos elme ezt használja. Mint ahogy a képzeletet is, amikor létrehozok egy új dolgot, elképzelem, hogy legyen. Tessék nyugodtan merni használni a képzeletet. Imagináció, ugye, ahogy az angolok nevezik, és az amerikai kultúrában az imagináció tanítása már gyerekkorban az iskolában benne van. Itt ezt nem is ismerik. Itt azt mondják, hogy ne képzelődj már, fiam. Ugye itt a materializmus tanítják a gyerekeknek. De ugyanakkor meg, amikor a gyerekek használják a képzeletet, az nem véletlen. Az egy nagyon fontos része az életének, hogy megtanulja. Jó, tessék merni, tehát elképzelni dolgokat, mint hogy a tervezők elképzelik, aztán utána kiszámolják és megcsinálják. Jó, ez egy tudatos használata az elmének. De sajnos a többség nem ebben él. A többség abban él, hogy agyal, hogy parázik, hogy mennek a gondolatok jobbra-balra cikáznak, és ha megkérdezed, hogy jaj, az előbb mi volt, mi is volt ott? Ott volt egy gondolat. Na, mi volt az? Nézd rá, hogy milyen gondolat. Tehát még csak azt se tudja elmondani, hogy milyen gondolat cikázott át az agyán. Ez egy tudatlan elmehasználat. És a tudatlanul elméjét használó ember ugyanúgy átéli, ugyanúgy megjelenik aztán a lelkében, ami a gondolkodás automatikus eredményeként ott lesz, mint érzelem, vagy indulat, vágy, vagy akarat. Sőt, ugyanúgy fog érezni a testében is, adott esetben nem jól magát, hogyha negatíven gondolkodott. Tehát az, hogy a gondolataidnak, az elmédnek ura vagy-e, az meghatározza az életedet. Mert ha fölismered, hogy csak is rajtad múlna, hogy milyen közérzeted lesz, hogy érzi magát a tested, mennyire egészséges, vagy a lelked mennyire egészséges, ha fölismered, hogy ez csak is rajtad múlik, akkor feltételezem, nem csupa rosszat akarsz onnantól gondolni. Nem csupa önromboló, sorsromboló, vagy valami önmagadról negatív dolgokat akarsz gondolni. Így vagytok vele? Igen. Akkor gondolom, hogy mindenki már pozitívan gondolkodik? Nem? Nem? Nagyon jó válasz, mert gondolom benned mindig csend van. Standby-ba rakjuk. Jó? Nem véletlen ez, hogy erről beszélek. Tudnék, a tudatosság ott kezdődik, hogy az elmémet uralom. Mert én nem az egóm vagyok, emlékszel? Te az vagy, aki kívülről képes még a gondolatát is szemlélni. Az elmémet, ha uralom, akkor az elmémben csend lesz. És tulajdonképpen a tudatosság mérőszáma, ha úgy tetszik, mértékegysége, az nem más, mint az elme csendjében eltöltött idő hossza. Minél több időt tud az elmét csendben eltölteni, és készségesen standby-ban várni a parancsaidat, annál tudatosabb vagy. Jó, tehát én egy kicsit úgy szoktam ezt a tudatosság szót definiálni, hogy amit tudok kívülről szemlélni és uralni, irányítani, ami fölött van hatalmam, arra vagyok tudatos. Jó, arra vagyok tudatos. És ne keverd össze a politikai, meg katonai, meg fegyveres hatalmakkal, mert a hatalom, mint szó, eredetileg egy erényt jelentene. Jó, egy erény. Ami azt jelenti, hogy ha a szellemem uralja az egót, mert az egómmal átadtam magam a szellememnek, hogy irányítson engem,
és így módon az egóm, a szellememet, a külső szemlélő valóságomat szolgálja, akkor leszek boldog, akkor élem az erényeket, akkor leszek egészséges, és tele leszek szeretettel. És mindenki ezt keresi. De ez nem valami elvont valóság, erre kell ráébredni. Hanem ez egy olyan egyszerű, hétköznapi valóság, amiért igaz, hogy tenni kell, mert az elmét le kell csendesíteni, és meg kell neki tanulnia, meg kell tanítanunk a gyakorlás során, hogy igenis csendben lehet, az nem lesz baj, nem fog belehalni, nem fog fájni, viszont minden jobban fog működni az életemben. Jó, a belső csendben meg fogjátok élni, hogy szeretet van, meg fogjátok élni, hogy boldogság van, meg fogjátok élni, hogy békesség van, és van vagy 100 erény, azt mindegyiket meg tud abban a csendben élni. És ha ezt megtanulja az elméd, és ez lesz a természetes, akkor a belső csend lesz a természetes, az elme csendje lesz a természetes, és ebben a csendben megélt erények lesznek a belőled fölbuzogó, és a környezetedet is elárasztó szép dolgok. Az egész életed egy fényre válik, beépített emberünk rátüsszen. Tehát az egész életed egy szeretetté válik, egy boldogsággá válik, erényekké válik arra, amire egyébként mindig is vágytál. Mert ha kimennél az utcára és megkérdeznéd, hogy az emberek mire vágynak, csupa ilyen dolgokat sorolnak föl. Mert valóban mindenkiben ez az alapprogram. Tudod miért? Mert ez a természetes. Nem az a természetes, hogy agyalsz és negatívan gondolkodsz, azt tanultad. Az rád ragadt a környezetből. Nem az a természetes. Nem az a természetes, hogy elfojtod a vágyaidat. Nem az a természetes, hogy szorongsz meg félsz. Az a természetes, hogy az elmédet lecsendesíted, csendben tartod, a lelkedben békesség van, a testedben lazaság és egészség van, és ezek mind erények, és ez a természetes. Érted? A tested így van megalkotva, erre van megalkotva. Nem arra lett megteremtve, hogy paráz, ezért az megbetegít. Nem arra van megteremtve, hogy félj, szorong és negatív agyalás menjen, sőt, egyáltalán nem is arra van teremtve, hogy agyalj folyamatosan. Értitek ezt? El tudjátok ezt fogadni? Ez egy nagyon fontos felismerés, hogy elfogadjátok. Jó? Mert ha ezt elfogadod, hogy ez egy természetes dolog, akkor nem úgy fogod ezt felfogni, hogy na akkor ez majd valami küzdelem vagy szenvedés lesz, hogy elérjük. Mert bizony nem az, hiszen ez a természetes. Jó? És ez nagyon fontos, ha az elméddel úgy állsz hozzá, hogy na ez a természetes nekünk, akkor az elméd örömmel fogja teljesíteni. Nagyon hamar meg fogja ezt az új sémát tanulni, és az lesz a sémája, hogy rendesen működik. Úgy, ahogy teremtetett. Értitek ezt a felismerést, miért fontos? Ezt már tanultad valahol? Elmondták a szüleid? Iskolába se? Pedig itt indul minden ezzel a felismeréssel. És ezért fontos, hogy ezeket a tudatszinteket is megértsük, hogy hogy kapcsolódnak. Ugye, most tovább megyünk, és megmutatjuk, hogy a vonal fölött, tehát az ego szintjei fölött milyen tudatszintek vannak. És nagyon-nagyon fontos, hogy megértsd, hogy azokat akkor fogod tudni megélni, amikor az egót lecsendesítetted. Amikor az egóban egy ilyen stand-by, csend állapot áll be, akkor fogod tudni, és fogsz is, tehát fogod érezni, fogod tudni, hogy te egy szellemi lény vagy, a külső szemlélő, és fogod érezni azt a lénységedet. És az a lénységed tele lesz szeretettel, megértéssel, elfogadással, elengedéssel, békességgel, boldogsággal. És nagyon-nagyon sok erény van egyébként, tehát van 100 erény, és ezekkel mind tele leszel. És a végén már azt se tudod, hogy most épp melyiket éled, mert mindegyik ott van egyszerre. Ezek olyan dolgok, hogy van, vagy nincs. Ezt nem lehet eljátszani. Nem lehet eljátszani, hogy szeretsz valakit. Nem lehet eljátszani, hogy most akkor békés vagy, meg türelmes. Nem lehet eljátszani, hogy szelíd vagy éppen elengeded. Az ego erre nem képes tudni. Viszont ha az egót kikapcsolod, így módon átadod magad a magasabb tudatszintnek, átadod magad annak a minőségének is, azzal azonosulsz, és ha azzal azonosulsz, akkor maguktól ezek az erények elkezdenek az életedben áradni. Elkezd áradni a szeretet, az elfogadás, a türelem, a szelídség, és így tovább. Még a bölcsesség is megjön.
Ha az elmédben csend van. Ha a testedet úgy használod, ahogy természetes számára. És amikor az elmédben csend van, a lelkedben békesség lesz. És ha a lelkedben békesség van, a testedben egészség lesz. Értitek ezt a mechanizmust? Ezért fontos megértenünk, hogy mi van a vonal fölött. Hogy mi van az ego tudatszintjei fölött. Jó, ezeket hívhatjuk szellemi tudatszinteknek, hívhatjuk spirituális tudatszinteknek. Igazából én szeretem magyarul hívni, egyszerűen tudatosak vagyunk azon a szinten is, és a külső szemlélőt éljük meg, vagyis azzal azonosulunk. Jó, most ezeket fogom fölrajzolni, és ott is ugyanígy elmondom, hogy mi hogy működik. Jó? Kicsit följebb raktam, akkor hallottok továbbra is. Tehát közvetlenül a vonal, kicsit elmagyarázom, mi a vonal, jó? A vonalat nagyon sokan úgy hívják, hogy maja-fátyla. Tehát igazából maja-fátyla. Tehát az ezotériában, vagy a parapszichológiában is így hívják. Tulajdonképpen ez olyan, mintha egy fátyol lenne a szemeid előtt. Tehát amit az elméd föl tud fogni, amit a fizikai érzékelésed, az 5 érzékszervet, szemed látni tud, érzékelni tud, ott egyszer csak van egy fátyol, és valahol már nem látunk át, vagy nem tisztán látunk át. Átlátni tudniillik csak a lecsendesített elmével tudsz. Átérzékelni csak a lecsendesített elme képes, az az elme, amit tartósan csendben szavak és gondolatok, képek nélkül tudsz tartani. Jó, de tisztázunk, hogy a belső csend, az az elme csendje, erről például a zen tanít még nagyon sokan, az elme csendje, az kimondottan képek és szavak, gondolatok nélküli állapota az elmének. Gyakorlatilag a nagy agy kikapcsol. Ilyen állapotban azért nem kell aggódni, mert a kis agyad fog menni, tehát nem fogsz bepisilni, bökakilni, meg egyéb furcsaságok. Sőt, tök mindegy, hogy állva csinálod, lógva, vagy féllábon, vagy fekve, vagy ülve, akkor is a pozíciót meg is tartja a testen. Jó? Ilyen nagyon intelligens rendszer az emberi ego. Tud úgy működni, tenni, élni, a munkáját is elvégezni, hogy közben az elmében csend van. Még beszélni is tud úgy a tested, az egód, hogy közben az elmédben csend van. Szerintetek mi megy most az én agyamba? Hát a lecsó. Nem megy benne gondolat. Miért? Eleve. Mert ami jön, amit elmondok, az föntről érkezik. Intuitíve érkezik. Jó? Ennek is van egyébként neve, bölcsesség beszédének hívják. Vagy tudománybeszédének hívják. Tehát, hogy én ilyenkor csatornázok, és nem megy előre, hogy na most mi lesz a következő mondat, mert tudom, hogy jön. Jó? És így kéne élni. Mondjuk egyébként nem vagyok ilyen beszédes, mint az előadásokon. Otthon nem vagyok ilyen, ez mindig mondja is a nejem, hogy most bezzeg miért nem beszélünk eleget. Otthon végre örülök, hogy csend van. Örülök, hogy végre csend van, tudod? Hát csatornázni mindig csatornáznak valamit, de alapban csend van. Tehát értsétek meg, hogy az elme egy végrehajtó szerv, nem pedig arra való, hogy majd ugráljon a szellemet helyett. Nem arra való az elmét, hogy ugráljon az intuíció helyett. Nem arra való az elmét, hogy ugráljon és agyaljon az extraszensz érzékelés helyett. A tudatos ember csendben tartja az elméjét, és helyette az intuícióra, az extraszensz vagy épp a szupraszensz képességekre bízza magát. Erre vagyunk teremtve. És ha kell, meg tudok fogalmazni, szavakba önteni, tudatosítani folyamatokat, és amikor így tudatosítok folyamatokat, az majd segít teremteni, fejlődni, és a tudatosságban mindent felfogva új dolgokat megteremteni, létrehozni. Erre van az ego, a teremtésre. Viszont nem tud teremteni, amelyik agyal. Csak az az ego tud teremteni, amelyik lecsendesedik, elméjében a szavakat kikapcs, beengedi az intuíciót, a közvetítést, és a szellem veszi át az irányítást. Értitek ezt?
Minden ego szolgál valakit. Az ego egy biorobot. Arra való, hogy szolgáljon. Egy nagyon jól megtervezett csillagközi projekt része, ahol a Földön, mint egyébként van még már több más ilyen bolygó is, létrehozták ezt a humanoid biorobotot, és ez a biorobot a szellemedet szolgálja. És az lenne a feladatod, hogy beteljesítsd a sorsodat. Így mondja a magyar. Jó? Magyarul a darmádban vagy, az utadon vagy, a helyeden vagy. És ha ott vagy, akkor boldog vagy. Most szólok, akkor leszel boldog, akkor leszel bőségben, ha azt fogja csinálni az egód, és az elmédet is úgy fogod használni, ahogy az meg lett teremtve, és amire az meg lett teremtve. Érted ezt így? És nincs iskola arra, hogy mi a boldogság. Nincs is definícióra. Még szeretetre sem. Figyeljenek, az erények nagy részét igazából nem is nagyon tudjuk definiálni. Egyszerűen meg tudjuk élni, tapasztalni, de igen nehéz lehetne definiálni, pláne, hogy én őt szeretem, az meg ezt. És arról nem is beszélve, hogy a boldogságot is mindenki máshogy írja le. Miért? Mert a saját darmád, a saját sorsod szerint fogod leírni. Az, hogy téged mit tesz boldoggá. Az, hogy te hogyan tudod élvezni az életet. És ez így van rendjén. És ez a bolygó, higgyétek el, még legalább ugyanennyi embert el tudna tartani boldogságba, ha a helyén lenne az emberiség. Úgyhogy nem félni kell a jövőtől, hanem megváltoztatni az emberek szemléletmódját. Ez a legtöbb, amit most tehetünk pillanatban. Jó? És ha vonal fölött szeretnél belátni a valóságba, mert hogy a vonal alatt a durva anyagi csak az igazság területe, ahol az elméd azt gondolja, hogy ez így van, vagy úgy van. Miért kell vajon igazságszolgáltatás? Ha objektív lenne az igazság, nem gondolod, hogy nem kéne igazságszolgáltatás? Nem kéne. Az igazság az a magyarban az i és a gazság. Az i az az énre utal a magyar nyelvben, nem tudom, tudtad-e? Az én gazságom. Minden igazság gazság. Még ha igaznak is a élet. Jó? Azért kell az igazságszolgáltatás, mert nem tudtok dönteni, hogy melyikőttök ki az igazabb, na akkor kell majd a törvényhozás, meg a törvényeknek megfelelően a végrehajtása. Az igazság az egy szubjektív dolog, és az elméd sémái. Ahogy az elméd sémái szerint önmagadat és a világgal való kapcsolatot, a világban való helyedet megfogalmazod, felfogod, azt hívod az igazságodnak. És közben nincs is igazad. Van viszont ilyen, hogy valóság. Valóság és valóság tudat. Amikor a valóságot ismered meg, akkor a szellemed szerint látod a világot, a szellemed pedig egy egységbe, az egész univerzummal, harmóniában látja azt. És onnantól az nem igazság, hanem valóság. Például, amikor ilyen emelt szintű tanfolyamokon elmegyünk jobbra-balra, testen kívül élünk, meg megnézzük a Marsot, meg ilyen helyekre elmegyünk, érdekes módon mindenki mindig ugyanazt látja, és ugyanarról számol be. Ott nem arról van szó, hogy mi az én igazságom, meg a te igazságod, és akkor tépje meg a harmadik a fejünket, hanem valóság van. Értitek a különbséget? Az objektív. Az egód, az soha nem objektív. Oké? Ezért nagyon fontos megismerni, mi van a vonal fölött, és megtanulni majd az elme csendjét, tartósan megélni, hogy ott abban minél tartósabban, abban bent lenni, abban a tudatállapotban érzékelni, beengedni az intuíciót, és a valóságlátás szépen ki fog alakulni. Jó? Ez is jön majd magától, mert ez a természetes. Értitek? Ez nem erőszak kérdés, hogy addig ütöm a fejem gumikalapáccsal, amíg. Hanem jön magától, ha már lecsendesedtem, és tartósan csendben vagyok. Érthető? Itt fönt van a vonal fölött először is a szellem. Jó? Az lesz az első, amit fölírunk. És itt mielőtt tovább megyek, nem akarok nagyon sokat szellemeskedni, de... A szellem nem keverendő a lélekkel, mert hogy ezt iszonyat szeretik összekavarni. Ő nem a lélek. A lelked, amikor meghalsz, neki áll lebomlani az asztráltest részeként.
megáll a vérkeringés, és a léleknek annyi. Lebomlanak a hormonok. Tudni kell, hogy a lélek a vérben lakik. Hol vannak a hormonok? Gondolkodtál már rajta? Tanultad bioszból? Na, hol vannak a füledbe? Az orrcimpánban? Nyelvedhegyén? Na, a vérben. Értem? Nagyon sok ősi kultúra, vagy vallás is tanítja ezt, hogy a vérben van a lélek. Magyar is így mondja. Lélek jelenlét, lelki ismeret furdalás, és így tovább, és így tovább. Jó, a lélek a vérben van, és mint ilyen, az élet része attól nem elválasztható. Jó, tehát az anyagba tartozik. A szellem viszont az a lényünk, az a részünk, ami örök. Jó, ott nincs arról kérdés, hogy mikor született és mi lesz vele. Amúgy az egység része, a kollektív része mindig mindennel, az egész univerzummal kapcsolatban áll, és azok a részecskék, amik a szellemünket alkotják, azok olyan tahionok, bozonok, ilyenek, olyanok, mionok, pionok, tehát isteni részecskéknek is hívják őket egyébként. Tehát olyan részecskék, amik nem polarizáltak. Tehát nem ionizáltak, nem pozitív vagy negatív. Érted? Úgymond semlegesek. Fényből vannak. Jó, az a belső fénynek is hívják, vagy a fényüknek. Alapjában véve a szellemtest az ilyen 4-5 méter magas, tehát elég nagy, nagyon szép, és úgy néz ki, mintha lenne egy fej, meg egy gerinc, és abból ilyen gyönyörű szép szálak jönnek ki fényből. És ezért, amikor ő így utazik, vagy megáll, és ezt így érzékelik, akkor sokszor olyan, mintha valami angyalokat látnának. Nem véletlenül ábrázolják szárnyas lényeknek, de ezt ne úgy képzeld el, mint a madarattól itt. Ezek nagyon finom fényszálakból van a szellem, és ez a fény lényed, a szellem lényed. Jó, ő az a külső szemlélő, aki arra született, és azért van, azért létezik életekről életre, millió életeken át, hogy az életeivel megtanuljon, modellizáljon, élvezzen, játszon, tapasztaljon, és azon a tapasztalásokon, játékon keresztül az egész univerzum bölcsebbé, tudatosabbá válik. Jó? Életről életre más és más szimulációban, más és más játékot játszik le a szellemed. Hol ezt, hol azt. És voltál már minden. Az is, akit megítélsz, meg az is, akit most szeretsz. Minden voltál. Voltál gyilkos, meg szerelmes. Voltál gyűlölködő is, meg jó ember is. Voltál pap is, meg mit tudom én, papírtó is, bármi. Sorozatgyilkos is így mondják, bármi. Voltál katona is, meg pap is, békehírnök is, meg éppen háborús hírnök is. Tehát a lényeg, hogy a szellem számára igazából, mivel ő nem poláris részecskékből áll, nincs olyan, hogy jó vagy rossz. Olyan van, hogy tapasztalás, tanulás, élmény. Ez pont olyan, mint amikor rámész a videójátékra, és eljátszod a rossz fiút, vagy ha kell a jó fiút. És közben végig képben vagy, hogy az nem te vagy. Igaz, hogy átéled, igaz, hogy élvezed, igaz, hogy játszod, de mégsem azonosulsz vele. Oké? Na most a szellemet tudományos szinten hívják úgy is, hogy kauzális test, illetve teremtő test, vagy fénytest. Mondhatjuk okozó testnek is, mert igazából ő okoz mindent. És ha megnézzük, van az okozat összefüggésrendszere, vagy az okozó, okozat összefüggésrendszere, vagy van az akció-reakció, amit ismertél, mint az egóban ugye a karma rendszere, és van igazából a preakció, aki mindent lehetővé tesz. Jó? Tehát a teremtés gyakorlatilag bármit lehetővé tesz az anyag világába, legyen az negatív vagy pozitív, legyen az reakció vagy akció. A lényeg az, hogy a teremtő részünk, a teremtő fénylénységünk, ő az az okozó, aki az okot és az okozatot, ő az a preakció, aki az akció és a reakció világát
A karma és a vikarma rendszerét, a bűn és a bűnhődés rendszerét létrehozza és fenntartja. Fenntartja azért, hogy az univerzum tapasztalni tudjon. Jó, megkérdezed, hogy ez miért kell az univerzumnak? Miért kell ez pláne, hogyha egyszer ott erényeket él meg az ember? Ha a szellem csak az erényeket, a szeretetet éli, akkor miért kell jót meg rosszat teremteni ezt? A tudatlanabb úgy teszi föl, hogy az Isten minek teremti ezt? Vagy miért ver engem az Isten? Hát az Isten nem ver. Se jóval, se rosszal. Ő megteremti, és majd a te tudatosságot fog teremteni, vagy nem teremteni. A te tudatosságodon, belső csenderen és a szellemmel, a külső szemlélővel való azonosuláson fog múlni, hogy te jót vagy rosszat teremtesz az egód szintjén. De mégis szükség van rá. Megmondom miért. Az univerzum, a szellem, az tele van erényekkel, telve van szeretettel. Mint az erények egyik legmagasabb frekvenciájú minősége az a szeretet. Ez a feltétel nélküli, vagy isteni szeretet. Kondíciók nélküli szeretet. Most gondolj el valakit, aki tele van szeretettel, és az a szeretet csak árad, és árad, és árad. El tudod ezt képzelni? Szerettél már valakit ennyire, vagy valamit? És csak árad, és árad, és árad. Már sugárzik belőled, érted? Már olyan fény van, hogy te is belevakulsz. És még csak mindig jön az a szeretet. Voltál már ilyen állapotban? Mit csinálsz? Mit csinál ilyenkor az ego? Aha, de egyébként mit csinál? Ki akar az ego? Ki mondta? 10 pontot ír be. Adok piros filcet, várja. 10 piros pontot ír be. Az ego nem bírja elviselni egy idő után, ha erre nem tudatos. És ilyenkor mindig valahogy kibeszéli magát belőle, vagy valahogy meg kell nyilvánulni, meg kell ölelni, meg kell dögönyözni, le kell ezt földelni, ezt a sok energiát, amit a szeretet adott. Ismerős ez az érzés? Hogy muszáj megdögönyözzelek, hát nincs tovább. Az ego az így működik, tehát leföldeli. De ettől csak még több lesz belőle. Na most gondolj el egy olyan minőséget, egy olyan tudatot, ami tele van szeretettel, egy olyan univerzumot, ami tele van szeretettel, és csak tágul, és tágul, és tágul, és tágul, és most már nagyon meg akarja élni, hogy ezt megossza valakivel, ráadásul úgy, hogy közben váljon tudatossá arra, hogy milyen, amikor megosztom. Hát kivel tudom megosztani? Azzal, aki ugyanígy szeret? Nem. Azzal, aki nem szeret úgy. Ismerős a közlekedő edények elve? Ahol több van, oda megy, ahol kevesebb. Egy kicsit valahogy így működik. Azért teremti meg az univerzum a szellemvilágot, hogy megteremtesse a szellemvilágon keresztül az ego világát, az anyagvilágát, ahol van jó is, meg rossz is, és megosztható mindegyikkel. És ezáltal fog ő fejlődni és tanulni, hogy hogyan ossza meg a rosszal, hogyan ossza meg a tudatlannal, hogyan ossza meg a jóval, hogyan ossza meg a tudatossal. Érthető ez a mechanizmus? Oké, és az a tudatállapot, amikor stand-by-ban ott vagyunk, hogy meg tudjuk majd osztani a szeretetet, az lenne az a bizonyos belső csend, vagy a semleges külső szemlélődés tudatállapota. Amiben egyébként állandóan léteznünk kéne, hogy bármikor kész legyünk megosztani a szeretetet. Oké? Megosztani a bőségedet, hogy tudjál adakozni, tudjál másoknak is segíteni, másokat is fölemelni. Vagy hogy tudjál gyógyítani. Vagy hogy tudjál egyszerűen csak elengedni, vagy elfogadni. Mert azok is erények. És ez jön magától akkor. Jön magától. Nem kell engem megerőszakolni magamat, meg nem kell szenvednem, meg elővenni a nagykönyvet, hogy is kell ezt csinálni, első lépést. Mert jön magától. Jó? Na most itt a legelső tudatszint, akármilyen furcsa, itt legalul, a belépő szint, az a belső csend, az elme csendje. Régi magyarban ezt úgy hívták, hogy Seol. H nélkül, Seol. Tehát nem ol, csak Seol. Seol, így ahogy írom. S-E-O-L. Jó? Nincs. Az sehol sincs a H. Seol. Így hívták a régi magyarban. Utoljára magyar irodalmi műbe a Bibliában szerepelt. Egyébként Nirvánának is hívják, Bardónak is hívják, és sok neve van még, most nem írok mindent ki. Ez a belső csend egy olyan állapot,
amikor feloldódnak még a vágyak is. Ez egy olyan, mint egy megérkezés. Amikor ott vagy az elméd csendjébe, egyszerűen úgy minden kisimul, minden jó, minden klassz. Rájössz, hogy minden a helyén van. Lehet, hogy eddig nem hitted el, és küzdöttél, meg szenvedtél, de rájössz, hogy minden a helyén van, és a világon minden úgy van jól, ahogy épp van. Na ezt adna össze. Ennyit a háttérhatalomról, mi? Gondold végig, hogy nem a politikával kéne foglalkoznod, hanem a belső csendet élned, és minden a helyére kerülne. És ez így van. Tudnélik, nagyon sokféle az ember. Nagyon sokféle élettel, nagyon sokféle tudatszinten, nagyon sokféle szintjén a tanulásnak a tudatosság felé. És ez így van rendjén. Ez az elfogadás. Akkor erre rájössz. És a belső csendben rájössz, hogy wow, most minden úgy kisimul. Nyugi van. Nem ugat a szomszéd kutyája se. Ugat az is, ne aggódjál. Az ugat attól, csak ha csend van benned, szerinted hol fog zavarni, hogy mit csinál? Hol fog zavarni az Orbán? Hol fog bárki zavarni? Sehol. Mehet részedről a harmadik világháború, benned akkor is béke lesz, és mindened meg lesz. Mert a semlegességgel senki nem lesz ellenséges. Se a jobb, se a bal oldal. Ismerős? Jó, ez egy nagyon fontos tudatosság, a túlélés kulcsa. Ráadásul amilyen idők vannak, amilyen változásokon átmegy az ego világa, az anyagi világ, ami egyébként egy természetes dolog részéről, tehát nehogy azt higgyétek, hogy most olyan nagy világ végét kezd, meg húha, meg egyebek, meg aranykor, semmilyen. Csak megy a világ a maga módján, mint ahogy mindig vannak ciklusok. Most is egy ciklus lezárul, egy új megnyílik, vannak változások. De a tudatos ember tudja, hogy nem a külvilágtól függ, hanem a belső csendjétől. És attól, hogy a szelleme milyen életet szánt neki, az szerint mindene meg lesz, és abban, ha azt elfogadja és éli, még boldog is lesz. Teljesen független attól, hogy mi zajlik a külvilágban. Ezt értitek? Igen. Összeáll így? Igen. Wow. A következő tudatszint a kollektív tudat. Ezt hívják úgy is, hogy akasa. Ismerős? Igen. Indiában nem mondjátok, ott nem ismerős. Tényleg. A kollektív tudat tulajdonképpen egy olyan könyvtár, mondjuk így, egy olyan tudásbázis, amit az univerzum őriz, és minden szellem az élete során folyamatosan minden infót lead. Jó, akármilyen furcsa, de lehet nem tudtad, de a tested tartalmaz egy idegrendszert, ami jó pár kilométer hosszú, ha szépen így kibontogatnád az idegszálaidat és összeraknád hosszába. Ráadásul nagyon finom, vékony antenna. Minél vékonyabb egy antenna, annál finomabb rezgéseket is érzékel. És az az idegrendszer benned, ami így 2 méteren belül így össze van csomagolva, jó pár kilométer hosszan képes kinyúlni, ez az idegrendszer folyamatosan érzékeli, hogy mi zajlik a külvilágba, és most figyelj, még rosszabb, leadja, hogy benned mi zajlik. Egy nagyon komoly antennarendszer. Ezt az antennarendszert egyébként a harmadik szem rendszere vezérli, tehát az amigdala, ami a tuner, és a tobozmirigy, ami a finom hangolást végzi, hogy bármilyen információt ezekből az antennás érzékelésből be tudjál úgymond fogni, tisztá képet kapjál róla, tehát érzékelni tudj, de ugyanakkor, ha akarod, hanem mindig leadja a drótot rólad. Leadja a drótot, hogy érzed magad, miben hiszel, éppen mind gondolkodsz, milyen napod van, mit érzel, mit nem érzel, kit szeretsz, kit gyűlölsz. Mindent lead. Ezért minden tudható rólad. És az extrasens érzékelés erről szól. A harmadik szemes érzékelések erről szólnak, hogy ezt tudatosan meg lehet tanulni, kezelni, ezt tudatosan föl lehet rá készíteni a testedet, hogy kiszolgálja, és az agyad is egyre jobban földolgozza, értelmezze ezeket az érzékeléseket, illetve hogy fölhasználd ugyanezt a rendszert arra, hogy te magad tudatosan küldjél ki jeleket. Tehát például a bevonzás. Vagy az, hogy mondjuk telepátia, távolba látás, távolba érzékelés. Tehát ezek mind működnek.
És a biológiai tested így működik. Na most ez a kollektív tudat az összes ilyen információ áramlás összessége. Csak hogy nem csak a földi információt tartalmazza, hanem az univerzum minden lényének és számodra élettelennek nevezett dolognak is minden információját tartalmazza. Ezért van az, hogy például a Grampier Attila, akit nagyon tisztelek, mint fizikus, kvantumfizikus, nem is tudom. Csillagász is, persze. Kvantumfizikával is sokat foglalkozik. Ő például azt mondja, hogy nincs olyan, hogy élettelen. Nincs olyan, hogy élettelen. Ő azt mondja, hogy minden, még amit te csináltál, teremtettél meg, az is él. Emlékszik, közvetít, fogad. Jó, ez például a pszichometria egyik alapja, tehát az a fajta extraszensz érzékelés, hogy bármit a kezedbe adok, akkor te meg fogod mondani a történetét, még a tulajdonos történetét is. Jó? Tehát ilyen a világunk. És ez a kollektív tudatban össze van gyűjtve, és aki lecsendesedik, és a szellemét megéli, azzal azonosul, tehát azzal tudatosodik, az a kollektív tudatból bármilyen információhoz hozzá tud jutni. Ismerős? Kellene mi? Milyen jó ezt tudni. Tetszene mi? Némi, vannak ilyen tanfolyamaink egyébként, tehát ezt is meg lehet tanulni. Jól kell már stabilan, hosszú távon használni azt a csendet az elmébe. Tehát ez nem arról szól, hogy sikerült 2 másodperc, de csend volt, de jó. Hanem mondjuk ott kezdődik egy gyakorlat, hogy akkor 1 órát csendben vagyunk, és akkor utána indul az érzékelés. Tehát azért el tudod képzelni, hogy azért már nagyon stabilan kell ezt kezelni, hogy minden kiürüljön, kirezegjen, hogy csak a tiszta érzékelés történjen meg. Ezt hívjuk tisztaságnak, az is egy erény, hogy nincs bennem idegen rezgés, még gondolati szinten sem, befolyások, mágiák szintjén sem, tiszta vagyok, akkor rá tudok a kollektív tudatra úgy kapcsolódni, nem lesz beszennyezve, nem fogom félre értelmezni, amit érzékelek. Érthető? Ez a tisztán látók, ugye, hallottatok róla. A következő tudatszint pedig a teremtés tudatszintje. A teremtést egy picit szeretném érzékeltetni. Mivel kezdődik ez a szó? A térrel. Ugye a szellem teremti meg az egót. Jó, van akinek 1 köbméter, van akinek fél köbméter, van akinek sok köbméter. De igazából az a tudatosság, amivel élsz, az az aurádat tágítja. Minél tudatosabb vagy, minél több dolgot tudsz kezelni és uralsz, azáltal az aurád is növekszik, és ez mind a te tered. És a teremtés az azt jelenti, hogy egyre több dolgot tudsz beemelni a teredbe, és tudod megalkotni, bevonzani a teredbe. Jó, tehát ez egy nagyon érdekes, csak azért vettem föl innen is megközelítendő ezt a teremtés kérdést, mert általában a többség, amikor a teremtésről beszélünk, arra gondol, hogy fú, akkor most anyagban milyen jó lesz valami. Aki teremt, az először magát a képet, azt a tudatosságot teremti meg, hogy amit be akar vonzani, ami meg kell, hogy legyen, azt ő tudja kezelni, tud vele mit csinálni, megvan, hogy mire kell használnia, miért fontos az életébe, miért része a dharmájának, az életútjának, és utána először ezt a képet és ennek az energetikáját vonzza be, és ha az ott van az aurájában, akkor az univerzum ezt az energetikát ki fogja szépen szolgálni, és az anyag, a materializálódás megtörténik. Jó? A teremtés tehát ez is előbb magas szinten a szellemben jön létre, és csak olyat tudunk teremteni, ami a dharmánk, az életutunk, a sorsunk, a sorsfeladatunkhoz szükséges, ahhoz, annak része. Tehát nem olyat fogsz teremteni, hogy mit tudom én, a szomszéd kutyája mindig a lábtörlődre végzi, akkor most dögöljön meg. Tehát nem ilyeneket fogunk teremteni, hanem csupa olyan dolgot tudsz teremteni, és csak is olyan dolgot, ami szeretetben van, ami az erényekből, a szeretetből, a tudatosságból épül föl, a szellemet tudatszintjén. Érthető ez? Jó, ezért a teremtés és az alkotás közt teszünk egy különbséget, mert az ego tud alkotni. Sokszor reakcióból is, vagy viszonyulásból, vagy minták alapján. Például, amikor egy művész alkot,
akkor azt séma rendszeréből építi föl. Ezért lehet a művészetet oktatni, mert az is csak sémák. Mindaz, ami a kreatív elmében történik, az a meglévő sémarendszer eszközeivel vagy sémáival dolgozik. A teremtés viszont nem. Az teljesen szabad, és ez az a szint, ahonnan a tudatos ember teremt. Jó? A kollektív tudatból hozzák le a tudósok az információt, és te is innen hozhatsz bármilyen információt. A teremtés szintjén pedig bármilyen olyan dolgot létrehozhatsz, ami még nem is létezett. Nagyon nagy szabadságot ad, viszont kell hozzá már egy masszív belső csend és tudatosság, hogy teremtsünk, és ne felejtsd el, hogy mit teremtesz, az onnan is fölismerhető, hogy az mindig szeretetteljes, mindig az embereket és a környezetedet ugyanúgy szolgálja, mint téged, mint a te életedet, a te darmára. Jó, ez így világ? Igen? Ami nem létezett előtt, azt nem tudom megteremteni. Hát ez a teremtés lényege, hogy ott lehet bármi. Tehát ott független van az elmét, a teremtés az elmétől és annak sémarendszerétől független. Ezért mondtuk azt, hogy annyit érsz, vagy annyira fogod magad értékelni, és az életben azt tudod elérni, ami az elmédben sémaként ott van. Viszont amikor belépsz a teremtés szintjeire, akkor teljesen fölül tudod írni, hogy milyen legyen az életed. Oké? Olyan házat tudsz kitalálni, ami még nem volt senkinek, olyan dolgokat tudsz létrehozni, akár új találmányokat, ami még nem volt senkinek. Tehát ez a teremtésnek a lényege. Azt végül is a térből. A térből, a te teredből, és helyezed be, tehát a felső térből, a végtelen, az univerzum végtelenjéből lehozod az alsó térbe, az anyag terébe, először a te saját belső terembúrádba. Ugye a terembúrád, ugye a aura legkülsőbb réteget, az ugye az elég nagyon szólhat, oda már befér egy palota is, meg 2 autópálya. Tehát azért mondom, hogy teremteni bármit meg tudsz. De akkor az is benne volt már a térben előzőleg. Hát az akasában van benne. Benne van. Ez még akár az akasa felett van, ismétlem. Jó, tehát a teremtés az egy nagyon nagy erő, az egy nagyon komoly dolog. De akkor mégis az univerzumban valamikor volt, vagy van az a valami, Igen. és az van lehúzva. Nem? Lehet, hogy még nincs. De olyan nincs, hogy nincs. De valahol van. De minden egyszer. Ott van az akasában. Ez ennél azért egy bonyolultabb kérdés. Figyelj, ha van valami már, és ebből indulsz ki, abból már nem tudsz más teremteni. Mert az nem, az a valami. Viszont figyelj picit, ha valami a semmiben van, a semmiből bármit létre tudsz teremteni. Nem tudom, hogy érted-e? Tehát ezért mondom, hogy a teremtés független a meglévő rendszerektől. Tehát lehet független. Így érted? Jelenbeli, itten, ami Földön létezik. Nem. Akár ami az univerzumról beszélek, felejtsd el a Földet. Figyelj, a semmiből bármit tudsz. A valamiből már nem tudsz mást. Ne mondj semmit, emészd. Miért? Mert nem az elméből megközelítve fogod ezt megérteni. Nem, hanem kanalizálom. Igen, de amit kanalizálsz, az sokszor olyan dolog, aminek értelme sincs. Érted? És a környezeted majd röhög rajtad, hogy milyen kis... Most még, de lehet, hogy 10 év múlva még majd... Igen, de olyat hoztál, ami még nem volt az ő elmékben, ami még nem létezett az akasába, érted? Mert nem raktam még bele senkit, te létrehozod, megteremted, onnantól benn lesz az akasába, még 21-szerre rá fognak jönni. Ezért van az, hogy sokszor van egy találmány, és akkor még 20 helyen megcsinálják ugyanazt. Érted? Mert be lehet rakva az akasába. Le lehet hozva egy magasabb szintről, megvalósult, és utána megy vissza, hogy figyelj, mit csináltunk. Jó? Tehát a találmányok is így működnek. Nagyon sok találmány. Nem mindegyik, mert van olyan, hogy újítás, és van olyan, hogy találmány. A találmány, olyan nem volt még újítás, az meg már megvolt, csak máshogy használom, vagy valami új dologgal kombinálom. De amikor azt mondom, hogy találmány, és így akarod bejegyezni, olyan még nem volt. Megvizsgálják, hogy van-e már eszébe, vagy egyáltalán ez a technológia, ez az elv létezette már valaha. Érted? Tehát ez így működik. Mit teremteni szeretünk? Ha alkotok, akkor meglévő sémákból, az nem is teremtés, az simán az elme szintjén tudod művelni. Jó? Akkor az elmében vagy. Nincs azzal semmi baj. Viszont amikor azt mondom, hogy teremtünk, akkor olyan dolgot is létre tudunk hozni, aminek eddig köze nem volt itt a Földön semmilyen jelenséghez akár. De Tesla mit csinált? Például. Így van. Az egész Földnek lenne villanya. Így van. Így van. Persze. Te is nélkül, meg a paks nélkül, meg. Igen. És mégsem vett meg, mert hogy...
Sok a kérdés. Mondjad. Csak egy hozzáfűzni való van, tehát akkor gyakorlatilag nincs aggódni való, hogy úgymond elrejtenek előlünk. Semmi nincs elrejtve az ember az ego elől. Csak van tudatlan ego, ami nem néz utána. Most legyünk őszinték, figyelj, ki az, aki jár könyvtárba? Miért jársz könyvtárba? Miért jársz könyvekért? Mert tanulsz belőle, könyörgöm. Tanulsz belőle, érted? Információt gyűjtösz. Oké? Most nézd meg a többséget, ki az, aki eljár könyvtárban? Ma már nem divat. Vagy ki az, aki neki áll googlizni? Nem divat. Ha nem teszed oda, nem mondod el neki, akkor miatta nem is kell, hogy legyen. Azért az emberek többségére ez nem jellemző, hogy utána nézzen dolgoknak, tanuljon. Az a jellemző, hogy igen, és akkor reagál valamit, vagy minősít, vagy becímkéz, aztán tojik rá. És le is zár. Amit becímkéztél, az onnantól kezdve az életedből kiütöd. Hallod, amit mondtam? Mert vagy jó, vagy rossz. Mert szerinted úgy igaz. De ami nem igaz szerinted, az is igaz. A többieknek. Értitek? Tehát az elme az így működik. Az elme kirekeszti magát a tudásból és a bölcsességből. Kirekeszti magát az akasából, és kirekeszti magát a teremtésből is. Meg a saját életéből a végeredményben. Ja. És akkor csodálkozik, hogy nem boldog, és minden szar. Közben nem. Nem aggódni kéne, hanem utána nézni a dolgoknak. Nem ítélkezni kéne, hanem utána nézni annak, hogy miért alakult úgy, mi mögött mi dolgozik. És ez ember szintjén, egyén szintjén. És miért ilyen hülye a szomszéd? Hát nem hülye, csak tudatlan. Meg kell érteni, hogy őnek olyan volt a gyerekkor, amilyen, kétszer rúgták hátba, egyszer mellbe, hát nem csodálhat, hogy lapos. Érted? És akkor kész, megérted onnantól kezdve. De az lenne a természetes, hogy nem ítélkezünk, nem címkézünk, nem reagálunk, nem viszonyulunk, hanem az lenne a természetes, hogy utána nézünk. És adott esetben, ha kell, lecsendesedek, és kiakasázom, mert miért ne? Vagy beszélgetek netán vele, érted? Mert miért ne? De az emberek, aki már egyszer megítélt valakit, az mikor fog veled leülni beszélgetni? Maximum basszélgetni, hogy lebasszogasson. Hogy miért úgy gondolod? Hát nézd körül a világban, mi megy. És sajnos a germán kultúra miről híres? Elfojtástól. Amit pedig elfojtunk, azt maximum megítéljük, és menekülünk előle, és nem vagyunk hajlandók mérlegelni se, nem hogy megérteni, vagy utána nézni, mögé nézni. Értitek ezt a mechanizmus? Tehát Állítgatjuk a hangot, torz. Itt hátul torz. Aha. Morgok közbe, vagy mi történik? Jó, tehát odáig kéne eljutni, az elme használatának az egyik legalapvetőbb dolga, hogy csendben van. És nem reagálok, nem viszonyulok, nem minősítek, nem címkézek, nem harcolok, nem küzdök, nem tagadok, hanem megvizsgálok. Jó, és nem igazságot keresek, hanem intuíciót keresek. És az intuíciót megmondja ám, hogy mi az igaz, mi a nem. Olvasol egy cikket, és az egyik bekezdésre azt mondja, hogy ez james, a másikra meg azt mondja, jó, hagyjuk. Jó, de aki csak az elméjéből dolgozik, az ítélkezik, és akkor a james az a hülyesség, ami meg hülyesség, az a james. Jó, tehát ezeket így, hogy mondjam, egy alapvető tudatosság lenne megtanítani mondjuk az iskolákba, vagy az oviba, mert már ott sincs megtanítva, és persze, hogy tele vagyunk előítéletekkel, félelmekkel, szorongásokkal, egyebekkel. Hát az is, figyelj, ismétlem, figyelj, nagyon fontos, hogy megérts. Az érzelmeid, a gondolataidnak automatikus biokémiai folyamata, illetve mondjuk így automatikus biokémiai reakció a gondolataidra. Tehát a hülyességet gondolsz, hát elég nehéz lesz az érzelmi világodat harmóniában tartani. Ha negatívan gondolkodsz, elég lesz neked, elég harc lesz jó érzéseket találni az életedben. De ha tudatos vagy, és a belső csendet éled, tudsz figyelni, tudsz szemlélni, tehát megéled az erényeket, akkor békesség lesz a világban, és benned is. De bocsánat, ez egy nagy takarítás, egy nagyon nagy takarítás. Ez egy szemléletváltás. És elég, hogyha természetesen ráhangolódok, és... Hát mivel ez a természetes... Együttérzően figyelem magamat, meg a Igen. világot. Pontosan. Mert ez a természetes alapba. És akkor lassan kibontakozik a csend. Így van. Idő kell hozzá, mert nem ez a most megszokott sémája és működési elve az elmédnek. Tehát meg kell erre tanítani az elmét.
A szenvedély egy olyan dolog, figyelj, a szenvedélyt sokan kergetik. Milyen nagy szenvedély kell meg szerelem meg egyben. De figyelj egy picit, figyelj, a szenvedély az mivel kezdődik? Ha? Tehát az már egy kibillenés. Ennek ellenére fogsz tudni szerelmes lenni, meg szenvedélyes is lenni, ha úgy döntesz. Érted, amit mondom? Mennyire előnyben vannak. Te bika vagy? Vagy mi a csillagjegyed? Biztos nem hal. Figyelj, aranyszívem, azt kell megérteni, hogy a halvérű az nem feltétlenül van előnyben ebben. A szenvedélyes sincs előnyben ezzel. Majd azzal lesz más, hogy ő hogyan éli meg a belső csend gyakorlását. A halvérű az ilyen halvérűen éli majd meg, hogy küzdeni kell, meg hát ugye az elmét rendre tanítani. A szenvedélyes meg jó szenvedélyesen fog befele figyelni, tehát ennyi. Ez az egónak aranyszívem, ez az egónak a tulajdonsága, érted? És mint ilyen, amikor valaki már tudatos, akkor el tudja dönteni, hogy most akkor szenvedélyesen szerelmes lesz-e a párjával, vagy halvérűen lesz szerelmes bele, érted? Tehát az már egy döntés kérdése lesz. És akkor lehet, hogy 5 percig nagy a szenvedély, utána meg nyugi van. De nincs háború és nincs küzdelem. Egy politikus szenvedélyesen szidott, mint az állat. Mindjárt leülök már ehhez. Ha tudatos leszel, megmarad a szenvedélyed, de nem fogod szídni a politikust. Érted? Nem, ide figyelj! Magyar emberek vagyunk, magyarul beszélünk. Akkor elmondok nektek egy dolgot, amit úgy látszik nem szerettek hallani, vagy tudatosítani. A magyar nyelv egy úgynevezett mantra nyelv. Ez azt jelenti, hogy a szótőnek a jelentés mellé oda tesszük az energiáját és az energetikát, a rezgését. Ezért sokkal erősebben teremtő nyelv, mint bármelyik másik. Tehát a németül azt mondod, hogy fire, hát az van. De a magyarul azt mondod, hogy tűz, az oda rezeg, érzed, hogy rezeg. Az egy mantra. Oké? Na most, amikor te magyarul gondolkodsz, vagy magyarul beszélsz, annak ereje és hatása van a környezetre, annélkül, hogy ezt te tudatosítanád. Amikor méltóztatod a miniszterelnököt szídni, akkor az egész magyarságot viszed lefele. És közben még magadat is, mert a biokémiád automatikusan végig fog menni, és a lelkedben rossz érzéseket táplálni. De ez így működik, aranyszem. Meg szeretnéd, hogy bizonyítsuk? Értsétek meg, a magyar nyelvnek a kimondott szónak teremtő ereje van. Ilyen volt az arámi nyelv, ilyen volt a többi turáni nyelv is. Meg a mai napig a turáni nyelvek ilyenek. És a turáni nemzetközösség azért tudott túlélni évezredeket, azért maradt meg a magyar nyelv, mert ilyen. És ilyen szempontból az, hogy hogyan gondolkodsz, már az is befolyásolja a lelki világodat, és nem csak a tiédet, hanem az övét is, akiről gondolkodsz. És egyébként, ha még ki is mondod, akkor aztán meg annyi. Ezt tessék tudatosítani. És sajnos ez a magyar azért húzza le magát, azért van Európában a béka seggje alatt, mert így beszél és így gondolkodik, ahogy saját maga karma. Azt, hogy turáni átok, vagy ilyesmi, én nem hiszek a turáni átokba. De abban hiszek, hogy a magyar szépen átok alá beszéli magát. Nem kell ezt tudni nem kell ezt turáni átok meg semmi, hogy tönkretegyük a nemzetet, és a maradéka is eltűnjön. Mert ha ilyen felelőtlenül használjuk a magyar nyelvet a gondolkozás vagy a beszéd során, akkor mit várunk a többiektől, akik még ennyire se tudatosak? Értsétek meg, és kezd el így beszélni, hogy a kimondott szónak teremtő ereje van, mert van ereje. Ezt németeknél nincs ilyen gáz, érted? A németek ellébet szólnak, olaszok ellébet szólnak, angolok ellébet szólnak, többiek is. De aki turáni nyelveket beszélnek, azok nem lébet szólnak így el. És ezt nagyon gyorsan kell tudatosítani, és továbbadni az embereknek, mert amikor magadról negatívan gondolkodsz, egyefene jól leúztad, elbasztad azt a napot. Bocsánat, elrontottad azt a napot. De amikor még ki is mondod, mások agyába is berakod, már ők is úgy fognak látni téged, és a teremtő erővel létre is hoztad, hogy úgy legyél.
Kibeszéled magad az áldásból, ami egy erény lenne. Kibeszéled magad a bőségből, ami erény lenne. Kibeszéled magad a bátorságból, pedig az egy erény lenne. Kibeszéled magad az elfogadásból, az elengedésből, a fejlődésből, a tudatosságból ezzel. Nagyon-nagyon oda kell figyelni, hogy beszélünk és hogy gondolkodunk, főleg magunkról, mert mindenki a saját sorsának kovácsa, megmondja a magyar. És a szavakkal teszed leginkább tönkre az életedet, meg a gondolataiddal. Úgyhogy nincsen olyan szidom szenvedélyesen a miniszterelnököt. Mit akarsz ennek az országnak? Szívást vagy jót? Azt szerint fogsz róla beszélni. Akár hiszed, akár nem. Akkor legalább majd egy semleges, és ne beszélj, meg ne gondolkodj róla, ha nem tetszik, amit csinál. A világ poláris, a miniszterelnök úr is. A politika mindig poláris volt. Ő jobboldali, érted? Az már egy polaritás. Jó, de akkor dicsérd a Gyurcsányt, hát ha jobb lesz belőle, ő meg a baloldali. Egyébként a magyarban ott van, jobb vagy bal. He? Melyik a jobb? A bal szerencse vagy a jó szerencse, érted? Gondolkodj! Gondolkodjunk. Jó? Tehát a tudatosság önmagában a semleges szemlélődés tudása. Annak az alkalmazása. Szavak nélkül, gondolatok nélkül. És ha már használom a szavakat, akkor az arról szól, hogy tudatosan építek velük, teremtek velük, szeretek velük, elengedek vagy elfogadok velük, bátorítok velük. Tehát az erényeimben bevonom a többieket. Tehát a szeretet szó mit jelent? A szer tudod mit jelent? Lecsó. Szer. Mit jelent a szer szavunk, ami a szeretetnek a töve? Az az etetés a következő. De nem, a szer a tudást jelenti. Tudást. Tehát valamilyen tudást jelent. Érted? A tudatosságomat etetem meg a környezetemet. Nem a hülyeséggel etetem őket, hanem a tudatossággal. Én hülyeségeket szeretek itt szerinted beszélni? Hát már egy roncs lennék. Pedig vannak, akik kiállnak a YouTube-ra, azt nyomják. Mi a szeretetet osztjuk meg, a szert, a tudást, a tudatosságról beszélünk, és azt adjuk át. Ha kérsz belőle, akkor falatozol, jobb, mint a süti. És még el se hízol. A bár buthából kiindulva lehet. Egyefene. Nem ezen fog úgysem múlni a boldogságot. Még az egészséget se. Mert még azzal is megítélünk, hogy nézel ki. Hát hogy nézek? Ahogy akarok, ahogy jól érzem magam. Úgy fogok kinézni. És ha tetszik a sütit, sokat teszek. De a szer az a tudatosságom, hogy tudom az életemet tudatosan kezelni, tudom élvezni az életemet, boldog vagyok, és az erényeket élem. Érted? És ebben nem fér bele a tudatlanság. Értem? Jó? És ahogy élsz, azt osztod meg a környezeted. Ahogy gondolkodsz, azt osztod meg a környezeted. Ahogy beszélsz, azt nyomatod rá a környezetedre, és rombolod, vagy épp építed vele. Nagyon fontos, hogy a környezettel mindig megosztjuk magunkat, mindig kisugározzuk. A szív teljességéből szól a szám. És hogyha az negatív, akkor a szívedben ott a negatív. Azt igenis ki kell rakni onnan, ki kell takarítani. Jól mondtad, ez egy nagy takarítás. Ez egy szemléletváltás ebben az értelemben, és ha szeretnél ezen az országon javítani, vagy a miniszterelnök állapotán, akkor ott kezdődik, hogy elkezded őt is szeretni. Bizony. Akármilyen furcsa. A semlegességben fogsz tudni csak szeretni. Ha jobboldali vagy baloldali, akkor legalább az egyik oldalt nem szereted, a másikat megszereted. Az már polaritás, az már megosztás, az nem szeretet. Értitek? Jó? Ha szeretnél javítani az ország állapotán, akkor szeresd a magyarokat. Szeresd először is magadat, szeresd a családodat, vállalj értük is, és magadért is, elsősorban magadért, majd azáltal másokért is felelősséget, és amit megosztasz, amit kimondasz, az a szeretetből áramoljon. Jó? És semlegesen. Az a baj, hogy most is az egódat hallgatjuk. Most is, figyelj picit, amikor úgy kezded a mondatot, hogy de, hogy csak, hogy én, akkor mindig csak az egódat fogod nyomni, akkor már én úgy vagyok vele, hogy tök cuki, de érted, most nem fogok politikáról vitatkozni egy ovissal. Az egódat nagyon tiszteljük és szeretjük, de csendesíts le. Jó? Én egyébként nem szeretek a politikáról beszélni, pedig ahányszor ide eljöttem, mindig a politikáról kellett beszélni, meg az ufókról, meg egyebekről. Én az Orbánnal is ugyanúgy semleges vagyok, mint veled. És őt is ugyanúgy szeretem, mint téged. Érted? De még a Gyurcsányt is, érted? Szóval nincs egyikkel se bajom. Mindegyik ember. És azt csinálja, amit akar.
Amilyen tudatszinten él, ahol tart, az gyakorolja, abban fejlődik, és éppen ez, amit mondtam az előbb is a világról, hogy sokszínű a világ, mert nagyon sok szellem él itt, nagyon sok egóba, és mindegyiknek megvan, hogy épp mit kéne megtanulni. Érted? És az se baj, ha roma, az se baj, ha fekete, az se baj, ha ilyen, olyan, amolyan, ahogy fehér se ér többet, mint a bármelyik másik, bármelyik lehet nagyon tudatos is, meg nagyon tudatlan is. Magáért beszél. Akkor a teremtéshez kérdezhetek, azt mondjuk azt teremthetem, ami a darmán. Így van. Ebben a reinkarnációban a darmán? Igen. Csak ebben Azért minden egyes életed darmája összefügg az előző, meg a következő életek darmájával. Illetve az egész szamszara gyakorlatilag, tehát az életek hosszú sora, az egyetlen egy összefonódó. Ez olyan, mint neked egy hét. Napokra előbbre tudod, mi a programod. Érted? Vagy akár hetekre előre. Na most ilyen a szellem is. A szellemnek egy-egy élet, az olyan, mint mondjuk neked egy nap. Oké, és akkor megtervezés. Amit ma nem tudod megcsinálni, nem baj, megcsinálja holnap. De már azt is tudja, hogy holnap után, amit tervezett, pedig akkor mit tudom én, 4 farkú leszel, nagy fülű, érted? Most mondtam volna, hogy bármi lehet, érted? Tehát lehet, hogy valami másik bolygóra tervez valami másik lénynek, érted? És eddig is éltél már meg olyan életet, amikor nem a Földön voltál, meg nem humanoid. Hát nincs ezzel semmi baj. Jó, tehát a szellem számára az ego az olyan, mint neked a bugyi vagy az okni. Este levágtad be a izébe, azt kész. Ha nagyon elszakadt, akkor még ki is dobod. És nem sírsz, nem síratja, nehogy azt hitt. A szellemed nem fog is sírni utána, csak a rokonaid, akik tudatlanok. De aki tudatos rokon, az meg azt mondja, jaj, de jó, mert mehetett tovább. Értitek? Szóval ez egész máshogy közelíti meg a szellem a dolgokat. Jó? És megszoktad a bugyjaidat becsülni? Ó, hát ezt a rózsaszín csipkést. Ha nem? Azt is lehet szeretni, mert azzal is kényezteted és szereted magadat, és élvezed az életedet. Nincs ezzel semmi baj. Ugyanígy a szellem is megbecsüli az egót, amit megteremt, és törődik vele, és rengeteg véletlent, rengeteg tudást, rengeteg olyan eseményt tesz az életed útjába, meg találkozást, amivel egyre tudatosabbá tudsz válni, hogy azt éld, hogy élvezed az életedet, és közben azt csinálod, amit ő szeretne. Mert amire ő megtervezett, abban fogod magad jól érezni, abban leszel boldog, és abban fogod tudni élvezni az életet. Érted? És akkor eszedbe nem jut majd szídni az Orbánt, mert nem is függsz az Orbántól, meg a rezsiemeléstől, meg egyebektől. Jaj, rezsiemelés volt, akkor lesz most 2-szer annyi a fizetésed. Ja, 3-szor annyi lett a rezsi, akkor 3-szor annyi lesz a fizetésed. Ez így működik. A bőség, tudod, így működik. És nem azon gondolkodsz, hogy jaj, ez kéne, az kéne, jaj, nem, mert így, mennyi is a pénz, majd az kéne, ami a pénzből kijön. Az nem bőség, tudod. Amikor azt mondod, na erre van szükség, akkor jön a pénzre. Így működik. De ha bérből és fizetésből érsz, és nem vagy a helyeden, nem azt dolgozod, amiben jól érzed magad, akkor ez nem fog működni. A képességek tekintetében is az úgy működik, hogy ami a darmánkban benne van erre az életünkre, azokat a képességeinket tudjuk tudunk visszaemlékezni? Hogyne, persze. Előző életekből is rengeteg képességet. Tehát a képesség azt jelenti, hogy készségszintű. Tehát nem kell rajta agyalnod. Tehát nem veszed elő a 300 oldalas leírás, jó, akkor most ezt idén pöttyintem. Érted? Hanem egyből jön, hogy ezt így kell csinálni, és kész. Az hozod, viszed. És azokat a pillanatokat fogod megjegyezni, amiket erényekben, semleges, külső szemlélőként szeretetben éltél meg. Na, azokat magaddal viszed, mint emlékek. Érted? A készséget meg, mint készség. Magyarul jól beszélsz? Az készségszintű. Következő életben lehet, hogy nem ide születsz, de meg akarsz tanulni magyarul, pikpak meg tudsz tanulni magyarul. Én Hetzből csináltam egy fogadásban, 3 hét alatt lealapfokoztam spanyolból, 5 hónap alatt megtanultam annyira angolul, hogy fölvettek az egyetemre, meg ilyen szórakozások. Csak Hetzből. Mindig 5 literes unikumot kértem. Mert ráéreztem erre a dologra. Mert tudtam, hogy tudom. Mert ha egyszer tudtam, most is tudom. És amikor összekapcsolódok a csendemben, és tartósan csendben vagyok, akkor ez egyszerűen jön. Meghallgatod a spanyol tanárt, azt már befejezed a mondatot, már tudod, hogy mi hogy lesz. Jó? Le tudjuk tölteni az egész nyelvet az akasából mondjuk minden. Egy pillanat alatt? Igen, készség szintjén. Az azt jelenti, hogy nem nyelvtanórákon, hanem így hozod. Jó? És egyszerűen megy. Jó? Van olyan módszertan, ahol ilyen tétába tanulnak, ugye, az is erre alapul. Az is ezen alapul. És amíg soha nem tanultál angolul, akkor nem fog menni. De ha tanultál már, vagy volt már olyan életed, amiben angolt beszéltél, akkor pikpak lejön. Értem? Jó? Mégis kipróbálni, és akkor ráér. Igen. Ráérzünk. Mi a gyerek szerinted hogy tanul? Úgyhogy ráérsz.
Érted? A tanulás az ráérzés, nem a könyvekből tudsz tanulni, azt felejtsd el, hanem mikor csinálod, gyakorod, és ráérzel, és jól érzed, és élvezed, akkor tanulsz. És bár egy picit elnéztem, megkértél az előbb elnézést, igen? De a buddhistában, akik komolyan halálnak, Az az ő baja. De te nem a környezeted vagy, hanem te vagy. Nem tudom, hogy érzed ezt a különbséget. Figyelj, azért vagy eddig, azért szenvedtél az életedbe, mert a környezetedet akartad, hogy mondjam, hosszú nyelvvel hátulsó részét tudod nedvesíteni. Azt kéne megtanulnod, hogy te nem tehát a környezetedért nem vállalhatsz felelősséget, hanem magadért kell felelősséget vállalni, mert a boldogságot kulcsa az lesz, és ráadásul a környezeted is akkor tud a legjobban elfogadni, ha végre azt csinál, ami belőled fakad. Amit belülről érzel, hogy ezt élvezni tudnám. Az én életem akkor vált boldoggá, amikor eldöntöttem, hogy szarok rájuk, már elnézést. És elmondtam, hogy én ilyen parafenomén beütött, ilyen vagyok, olyan vagyok, ha bevállaljátok, oké, tök jó. A fele csapat ugye elszállt, a másik fele meg azt mondta, hogy végre. Próbáld ki. Akkor meg válts környezetet, tudod? Költöz melegebb helyekre. ugye a buddhizmusban nagyfokú tudatosság van, és akik igazán nyilaik a mesterek, hogy alázatban élnek, akkor ez nem fér össze a gazdagsággal. Ez a kettő, ez viszont nem jó. Figyelj, a buddhizmus egy vallás. A vallás egy olyan rendszer, ami mindig arra szolgált, hogy az adott társadalomban a népet kezelhetővé tegye. Annak volt az eszköze. Jó? És nem akarom bántani a buddhizmustákat. A kereszténység ugyanilyen, az iszlám ugyanilyen, az összes többi ugyanilyen. Jó? Ezt el kell fogadni. Nem ez a lényeg. Tehát a buddhizmusban van ugyanannyi bölcsesség, mint hogy a kereszténységben. Vagy ezek mind a kettőnél több van mondjuk az iszlámban. Tehát én nekem volt szerencsém mindig vallás mély szinten tanulmányozni, és azt tudom mondani, hogy hát bizony mindegyikben ott a bölcsesség. Meg ott van a nem teljesség is. A teljesség nem a vallásokban. Nincs olyan vallás, nincs egyetlen üdvözítő vallás, felejtsd el. Hanem az van, hogy mi a természetes. Hogyan vagy megteremtve, hogyan működsz, hogyan természetes. Hogyan tudod élvezni az életed, és hogyan vagy boldog. Az a lényeg. A buddhizmus is nagyon sok mindent tilt. A tiltás az soha nem természetes. Érted? A tiltás az kötés. Az az ego tulajdonsága. Az engedés, az oldás, meg a szellemi. Érted? A szellem sose köt, az mindig old. Enged, elenged, elfogad. Van ilyen, amit tud, mert erényekről beszél egyébként a kereszténységben is beszélnek néhány erényről. Annál egy kicsit többről beszélnek a buddhizmusban, de mind a 100 erényről beszélnek az iszlámban. Más vallásban nincs ott a sok erény. Bizony. Most ebből már nem akarok belemenni, mert nem vallási háborút akarok indítani, hanem a szeretetről tanítani, a szeretet meg mindenkinél ugyanúgy működik. A boldogság mindenkinél ugyanúgy működik. A belső csend mindenkinél ugyanúgy működik. És most a nagy változások, amik a világban vannak, ezeknek az lesz az egyik hozománya, hogy az eddigi vallások helyére belép egyetlen egy tudatosság, ami nem vallás, nem valami kiváltság, nem valami beavatottság kérdése, hanem teljesen szabadon, megérhető, megtanulható, gyakorolható, boldog folyamat és boldog tudatosság. Értitek ezt? Ez lesz a jövő. És ezt várják a magyaroktól. Tehát a magyar, a magyar szellemtől. És olyan szinten várják ezt, hogy mint ilyen egyszerű paraszti józanész. Tehát nem úgy, hogy én olyan spirituális vagyok, és úgy elmondom mindenkinek, hogy hű, de nagyon. Nem erről fog szólni, hanem tök egyszerű, megélt élet. Boldog vagyok, egyensúlyban vagyok, bőségben vagyok, szeretni tudok, türelmes vagyok, szelíd vagyok, nem alázat, szelíd. Az alázat az egóban van, alárendelem magam, mert tudom, hogy nekem így jó, egyébként meg fejbevernek. Vagy elveszik a kis tálkámat. Érted? De ha én szelíd vagyok, az már a erényekből, a szellemből jön, a szeretetből. Érted? Jó? Tehát ez az út. És az a világ
tól az elvárás, és a magyaroktól különösen, hogy ezt a tudatosságot egyszerűen megosztják, fölébresztik magukban, meg egymásban, gyakorolják a belső csendet, az elme csendjét, és ezeket a tudatállapotokat élik, és ennek a tudatosságnak a hogyanját, hogy hogyan csináld, ezt megosztják a külvilágunkkal is, tehát szerte a világon. Hát engem is számon kértek a posztokba, hogy kritikába, hogy én miért külföldön tanítottam. Hát miért? Mert ott is kell a tudatosság, tudjátok? Hát sorban hívtak, hát elmentem oda tanítani. Ennyi. Ha ide hívnak, látod, akkor meg itt vagyok, és itt is tanítok. Mindenütt kell a tudatosság. És most lesz egy átmeneti időszak, de 8 év múlva, hát ilyen 28-tól már kezdődően, 30-tól végképp a világban egy új hozzáállás lesz, egy teljesen más világ lesz, és abban a világban ez a tudatosság lesz az új, nem vallás, hanem szemléletmód. Ez lesz. De egyébként is ez a természetes, eddig is ez volt a természetes, függetlenül, hogy nem ezt értük. Jó, de most eltűnnek annyira a vallások, hogy élhessük ezt. És majd a csapból is ez fog egy idő múlva folyni. Akkor emlékezzetek, hogy itt voltatok. Itt voltatok az elsők közt. És az a feladatunk, hogy ezt megosztjuk, éljük. De csak azt tudja megosztani, aki hiteles. Csak azt tudja megosztani, aki használja a képességeket. Csak azt tudja megosztani, akinek ez mindennapi rutinná vált. Ez a csend, ez a szeretet, ez az elfogadás, ez a megértés. Értem? És én azt kívánom nektek, hogy ti is ezt így építsétek be. Mert be tudjátok. Pikpakra. Miért? Mert ez a természetes. Jó? Következő tudatszint a kozmikus tudatszintek. Kozmikusat hívják egyébként monádinak. Monádi. Nem fogom részletezni. Ezeken a tudatszinteken az első és a legfontosabb az önvaló. Vagy hívjuk úgy is, hogy mindénség. Igen, mindénség. Ismerős az a szó, hogy mindenség. Ez nyelvújítás előtt, ha visszamész, így hívták, hogy mindénség. Vagy mindének, az volt a minden. Nem volt ilyen, hogy minden, hanem mindének. Minden, ami körbevesz, az ének. Minden, ami körbevesz, abban ott vagyok én is, és minden, ami létezik, az itt van bennem is. Jó, ez a fölismerés. Mikor leülsz és megnézel egy szép virágot, és meggyönyörűzöd, elveszel benne, és érzed benne az élet lüktetését, érzed a színét, érzed, hogy milyen az illata, még nem is mondasz semmit, csak átéled, mert ez szavak és gondolatok nélküli állapot. Jó, leülsz valakivel szembe, és érzed a lényét, és szeretet van benned, és azt érzed, hogy egyé váltok. Ez a mindenség, vagy a mindénség. Jó, ez az önvaló. Az önvalód az már nem az egódról szól, ez az én állapota. Az igazi énségünk, az én állapot, az érzi, hogy ott van benne mindenben, és bennem is itt van minden. Ez egy csodálatos élmény, amikor ezt megéred, és rájössz, hogy ez vagy te. Nem az ego, nem a gondolatok, nem a szívás, nem a test, nem az indulatok, vagy az érzések, vagy a vágyak. Értem? Ezen a szinten azok úgy eltörpülnek, hogy onnantól kezdve nem is érdekel. Érted? Nem fogsz függeni a gondolatoktól, nem fogsz függeni a többiek egójától, meg a bemondásaitól, meg a véleményétől sem, meg semmitől, mert ez olyan gyönyörű. Viszont gyönyörűzni fogsz mindent, rácsodálkozol minden, és élvezni kezded az életed, de nagyon. Olyan, mint egy drog. Ez komoly. Figyelj csak! Én. Gondolkodj el ezen, amikor azt mondod, hogy én, akkor azt ebben a minőségben kéne meghatározni. Ráadásul ez a minőséget, most figyelj, kívülről szemléli még a fénytestedet is. Supramentális tanfolyamon, tehát a testen kívüli érzékelést tanító tanfolyamon, a 4. nap végén, este van egy tánc, szoktunk csinálni speckó táncot, ahol a szellem
test kilép a fizikai testedből, megtáncoltatja a fizikai testedet, ez komoly, nem skizofrénia, és akkor ott szoktak beleesni, akik készek rá, hogy ezt az egészet kívülről szemlélik. És akkor elsírják magukat, mert ez egy olyan magasztos élmény. Na ott válik önmagává az ember, és az ego, és az egónak a különféle kötöttségét egyáltalán úgy levetkőzni, elengedni. És az ilyen emberek mind megváltoznak, azonnal. Jó, tehát ez a mindenség állapota, az önvaló tudatállapota, ez azért kell a belső csendet gyakorolni. Jó? A következő tudatszint az egység tudatszintje. Ez az az egység, amit a sámánok is tanítottak. Mert aki rájön, hogy én ott vagyok mindenben, és minden itt van bennem, akkor az arra is hamar rájön, hogy hát akkor egyek vagyunk kutyafájnak. Igen. Ezt az egódnak azért úgy nehéz elenyite fölfogni, de idővel fölfogja. Arra is rá fog jönni, hogy mindenki csak tükör számodra. És valamely másik emberben, mondjuk a miniszterelnökben, akit olyan szenvedélyesen tud szídni, csak az fog zavarni, figyelj, ami benned nincs rendben. Amelyről vagy nincs elég tudásod, tudatosságod, vagy amit magadban nem tudsz elfogadni. Bárki bármit rád néz, meg zavar, meg idegesít, az csak azért teszi, mert van benne valami, ami ott van benned is, de még nincs tisztázva, amit még nem tudtál tudatosítani, vagy megoldani. Sokszor tudat alatti dolgokról van szó. Jó? És amikor rájössz, hogy mindenki tükör, és így kezded el szemlélni az embereket, akkor nagyon hamar rájössz, hogy ja, hát akkor most én neki haragudni fogok, meg évekig pereskedek vele, akkor az most én igazából kire haragszom, és kivel pereskedek? Értitek ezt a logikát? Így kéne mindenkihez hozzáállni, így van, közeledni. Tehát elfogadni, mert akkor magadat is el tudod fogni. Ha magadat szeretnéd szeretni, vagy azt szeretnéd, hogy mások is szeressenek téged, akkor először nézd meg magadban, mi nincs rendben. És igen, vedd a fáradtságot az önismeretre, arra, hogy tanulsz, tanítod magad, arra, hogy odafigyelsz a belső csendben, oldódsz a belső csendben, az, hogy szépen minden alkalommal valamit földolgozol abban a belső csendben. Jó? Ez csak is rajtad múlik. Nincsenek ellenségeid, értsd meg. Nincsenek rossz akaróid. Mindenki, aki van, maximum a mestered akar lenni. És azzal is például, amikor jól fölidegesít. Vagy jól így csinál, meg úgy csinál. Jó, mert ilyenkor köszönnek, hogy nagyon köszönöm, hálás vagyok neked, mert a mesterem voltál ebbe a dologba. Lehetőséget adtál, hogy megvizsgáljam magamat, és ezt a dolgot rendbe tegyem. Így kéne eljárnod. Szoktad ilyet? Szoktad? Mondják, én meg megölelem, hogy jaj, de bírlak, köszönöm szépen, hogy elmondtad. És akkor így abba adják, és néznek. De működik. A következő, na most, aki az egységet megéri, az arra fog rájönni, hogy a világ az olyan, az univerzum olyan, mint egy nagy gömb. És ebben a nagy gömbben minden ott van, mindent érzékelsz külön-külön is, meg egybe is, és te magad ez a nagy gömb vagy. Oké? A következő tudatszint pedig az isa tudatszintje. Így, ahogy mondod. Mondják úgy is, hogy isa, issza, isa, vagy Isten, vagy Istenember, teljesen mindegy, hogy mondjuk, ugyanarra gondolunk, ez az Isten szavunknak is a én és te magad. Jó, az az Isten. Az isa, por és hogmu vagymunknak az első, ugye legősibb magyar írásbeliségében is ez a szóval kezdődik, talán nem véletlen, hogy ez maradt meg. Ez az isa, por és hamu vagyunk. Tehát ez a tudatszint ott van mindenkiben, és tulajdonképpen az lenne a feladat, hogy ide jusson el egy ember az életébe. Ebben a tudatállapotban az egységet hozod mozgásba. Minden egyes tetted, minden egyes szavad az egységet hozza mozgásba. Mintha az egység a gömb, te pedig egy pont vagy ezen a gömbön, és a gömb, amikor érintkezik bármilyen más gömbbel, vagy bármilyen jelenséggel, amikor érintkezik mondjuk egy labda, egy felülettel, az egyetlen egy ponton teszi. Na és ez a pont az a te isa tudatosságod. Nem tudom, hogy érted. Képzeld el, hogy azzal, hogy itt vagy, és tudatos vagy, azzal az egész univerzumot
Az egész univerzumot képviseled. Az egész egységet képviseled. Nem csak a humán fajt, nem csak a fehéreket, meg a magyarokat, hanem a cigányokat, a németeket, az oroszokat, az ukránokat és mindenki más fajzatot is. Sőt, a kutyákat, macskákat, cicákat, virágokat, fákat, erdőket, a köveket, a hegyeket, a bányákat, a vizeket, a csillagokat, a csillagokon élő meg annyi más és más lényt, és azok minden egyes aspektusát. Mind képviseled egyszerre. Mindről tudsz. Mindegyiket szereted, mindegyiket magadba fogadtad, benned vannak, és te is ő bennük. És amikor megnyilvánulsz, azért nyilvánul meg benned a szeretet, mert amikor ezt megéled, hát bőgni fogsz sokszor. Mert sírásra kész, még csak beszélek róla, már jönnek. Jó, mert ez egy olyan erő. Itt nagyon nagy erő van. Nagyon nagy tisztaság van. Nagyon nagy szeretet van. Nincs válogatás, mindenkit ugyanúgy szeretsz. Teljesen mindegy, hogy néz ki, milyen a baja, hogy áll a haja, meg milyen a ruhája. Teljesen lényegtelen. Minden, ami az egóban van, lényegtelenné válik. És ráadásul teljes hatalmad lesz az egó fölött is. Minden egó fölött. Tudsz ölni és életre kelteni. Ezt jól hallod. Bármit meg tudsz gyógyítani. Csak annyi, hogy gyere, ülj ide mellém, aztán gyógyulj meg. Mint ahogy Jézus is gyógyított, ő is ezt élte. Ezért mondta végén, hogy az Atya és én egyek vagyunk. De ő se így kezdtem, először csak Isten szolgája vagyok, aztán Isten fia vagyok, aztán rájött, hogy ja, hát egyek vagyunk. Jézus ugyanúgy átment ezen a tudatosságon, és ugyanerről tanított, amiről itt beszélünk. Ő nem alapított egyházat is. Se. Nem tudom, hogy emlékeztek rá. Buddha se. Krishna se. Nem érdekből csinálták. Mert ezt megélték, és ha ezt megéled, egyszerűen áradni fog belőled. Tele vagy szeretettel, és meg akarod oldani, hogy mindenki más is ugyanezt élje, mert az olyan jó, hát ez nem... ezt meg akarom osztani, hogy minél többen legyenünk, akivel ezt meg lehet beszélni, és együtt megélni. Érted, engem ez motivál, ennyi. És lehet, hogy kellett hozzá tanulni, lehet, hogy kellett hozzá máshogy látni a világot, lehet, hogy az egómat is jó párszor meg kellett feszíteni, ám legyen, sikerült. És tulajdonképpen a magyarságról, amikor itt nagy egóból beszélnek, akkor el szoktam mondani, hogy a magyarságnak tudod, mi a feladata? Az, hogy ne legyen egója. Az, hogy ezt megélje. Attól, hogy magyar vagy, nem vagy külön senkinél. Attól, hogy a belső csendet, a szeretetet, az egységet megéred, az már valami. Ez lenne a feladatunk. És azért örülök, hogy ennyien jöttünk szerte az országban, meg országhatáron. Ki az, aki országhatáron kívülről érkezett? Honnan? Németország? Ausztrália? USA? Szlovénia. Erdélyből jöttetek még? Itt tudom, hogy vannak páran. Tökéletes. Köszönjük. Azt tudom mondani, nekem egy nagyon nagy meglepetés, nagyon nagy áldás, hogy USA-ból is kerestek meg minket az előadások után, Erdélyből is, és sok más helyről. És még Ausztriából is többen. Én nagyon hálás vagyok a Miklósnak azért, hogy ezeket a rendezvényeket csinálja, és fölrakja a YouTube-ra. Azt biztosan garantálom nektek, hogy még a román határ keleti felén is még nézik. A régi magyar történelmi földeknek a legvégső határán is még nézik, és örömmel fogadják azt, amit itt tanulhatnak. Nem csak magamról beszélek, hanem egyáltalán annak a gyönyörű lehetőségét, hogy a Miklós mindenkit meghív, mindenkinek ad esélyt. Mindenki, aki tanít, az hallhatóvá válik, és hogy van itt egy olyan közösség, ti, akik ezzel tudtok mit kezdeni, akik ezt földolgozzátok, befogadjátok, és magatokévá teszik, és szépen beépítitek a tudást. Mert én merem állítani, hogy az ilyen emberekből lesz az a mag, aki majd a világnak ezt a következő 10 évben elkezdi kivinni a világba. És ennek az egyik legnagyobb motorja a Miklós abban, hogy ezt ő lehetővé tette, és nem címkéz, nem véleményez, nem viszonyul, nem reagál, hanem mindenkit elfogad, mindenkit enged ide mikrofonhoz. És mindenki a maga tudatossága szerint kiveszi, hogy mi neki az üzenet. Az az ember, aki elfogadó, aki az erényeket éli, az mindent meg tud hallgatni ítélkezés nélkül, és kivenni belőle az üzenetet.
Ami meg nem üzenet, az meg nem fogja támadni vagy bántani, hanem elfogadja, ő itt tart, ő így tökéletes, ő ebben az üzenetben, amit ő elmond, abban a tudatszintben azoknak teszi ezt, akik ott tartanak. Amikor ovis voltál, akkor úgy kellett neked elmondani, mint egy ovisnak. Amikor az általánosba jártál, akkor úgy mondta el a tanítónéni. Amikor gimibe jártál, már magasabb szinten kaptad meg ugyanazt, egyetemen meg még magasabb szinten. Így van? Aztán utána az élet fölpofozott, hogy nem is úgy van. Egy kicsit ilyen ez a dolog. És ezért nagyon tisztelem azokat, akik itt vannak, és ezt ilyen tisztán elfogadják. És nem tudok egyetérteni az olyan kommentelőkkel, akik meg itt mindenkit lehúznak meg ezt az egészet, mert azok nem értenek semmit sem. Még csak nem is az, hogy nem tudnak a sorok között. Nincs meg az intelligencia, hogy fölismerjék a sorokat, tudod? Nekünk egy nagyon nagy élmény volt, hogy most augusztusban elmentünk Székelyföldre, nejem onnan származik, és mi minden nyáron elmegyünk, és egy nagyot kirándulunk, meg élvezzük ott az életet. Egy hihetetlen tisztaság van ott még, és az emberek a józan paraszti ész szintjén élik a tudatosságot. Tehát nyugodtan ide hívhatnánk őket tanítani, és legfeljebb azt mondják, hogy nem, mert ő inkább élvezi az életet helyette. Habár akinek az a feladata, hogy ezt élvez át, látod, az itt van. És útfélen leszólítottak minket, hogy mi magukat láttuk a Szecseinél. és hogy milyen jó, hogy van a Szecseinek az mert nem tudnak ám már jönni állandóan Budapestre. És ha elmentünk Pécsre, és ott voltunk vidéken, vagy bárhol itt Magyarországon vidéken, ugyanezt kaptuk. És ezért megdicsérem a Szecseit, mert ő lehet, hogy nem jár ennyit vidékre, ezért nem kapja meg így. De most itt továbbítom ezt a dolgot, hogy ez a misszió, ez a küldetés, amit ő csinál, és az, hogy ti itt vagytok, és ez egy, mert egyébként miattatok csinálja. Ő se tudná csinálni, ha ti nem lennétek. És azok, akik eljönnek ide előadást tartani, ők is ugyanúgy részt vesznek ebbe a munkába, ugyanúgy erősítik titeket is, meg ezt a misszióját, vagy küldetését a Miklósnak. Ez most Magyarországon az egyik legfontosabb munka, ezt tudjátok. Jó? Ez az egyik legfontosabb, és a lehető legjobb hely, ahol most vagytok. Jó? Úgyhogy köszönöm szépen.